A bíró a foci meccsen lefúj egy vitatható szabálytalanságot, mire az egyik játékos dühösen oda kiált neki. Bíró sportárs, maga vak? Mit mondott? Kérdez vissza a bíró mérgesen. Erre a játékos elszörnyűködik. Jézusom, ez még süket is. Kovács kérdi a haverját. Figyelj, te miért sántítasz? Semmiség, egy szimpla foci baleset. Nem is tudtam, hogy szoktál focizni. Nem is, csak tegnap kikapott a válogatott, és én mérgebben belerúgtam a tévébe. Józsi és Sanyi foci meccsre mentek. Egy üveg pálinkát is vittek magukkal, és megbeszélték, hogy amikor gól esik a meccsen, lehajtanak egy-egy kupicával. A meccs befejeződött, a végeredmény pedig 0-0. Nagy csend után Sanyi leverten megszólalt. Te Józsi, legközelebb menjünk inkább kosármeccsre. Bemegy a kocsmába egy ember a kutyájával. Bekapcsolhatnám a televíziót? Az enyém ugyanis elromlott, a kutyám meg nagy rajongója a magyar válogatottnak, és sohasem hagy ki egy meccset sem. A csapos beleegyezik, bekapcsolják a készüléket, a kutya leül elé. Támad a csapat, rúgnak egy nagy kapufát. A kutya felugrik a bárpultra, két lábra áll és elkezd táncolni. A csaposnak az álla leesik. Úristen, ez ám az öröm. És mit szokott csinálni, ha a csapat gólt rúg? Hát azt nem tudom, mert még csak 3,5 éve van nálam a kutyus. Esküvői szertartás. A mennyasszony már ott áll az oltár előtt, a násznép is felsorakozott, amikor befut a vőlegény egy focilabdával a hóna alatt. Te meg mit akarsz azzal a labdával? Kérdezi döbbenten a mennyasszony. Mire a válasz? Csak nem azt mondod, hogy az egész nap el fog tartani. Tegnap hajnalban nagy gyász érte a foci világot. Európa 1000 legjobb focistájával a fedélzetén zátonyra futott és elsüllyedt a Golden Star turistahajó. Senki sem élte túl a szörnyű katasztrófát. A szerencsétlenségnek nem volt magyar áldozata. Egy idősebb fradi szurkoló készülődik este a meccsre. A felesége nézi, amint a férje csupa zöld-fehérbe öltözik. Egyszer csak megszólal. Apukám, ahogy elnézlek, te jobban szereted a Fradit, mint engem. Anyukám, ahogy elnézlek, lassan már az Újpestet is jobban szeretem. Két focibíró találkozik egy éjszakai bárban. Záróra után megbeszélik, hogy felmennek egyikükhöz egy italt meginni. Csöngetnek, de az asszony ordibálva kidobja őket. Mire a másik felajánlja, hogy igyák meg az italt náluk. Csöngetnek, a feleség nyit ajtót, lesegíti a kabátjukat és bevezeti őket a szobába. Mit hozhatok, drágám? Sört, bort vagy valami rövid italt? Éhesek nem vagytok? Gyújtsatok rá nyugodtan, majd szellőztetek. Mikor kimegy az asszony a konyhába, a vendég megkérdezi a házigazdát. Te, hogy érted el, hogy a nejed hajnali 2 órakor ilyen kedvesen fogad minket? Hát az úgy volt, hogy vette egy kutyát, és betanította, hogy harapjon meg, ha részeg vagyok. Na, egyszer jövök haza éjszaka kissé dülöngélve, a kutya pedig belém harapott. Adtam neki egy sárga lapot. Másnap megint este későn érek haza, a piaszagra a kutya újra belém harapott. Felmutattam neki ismét egy sárga lapot. Majd amikor harmadszor is ugyanezt megtette, levittem a pincébe a kutyát és lelőttem. Jó, de hogyan ez a történet most ide? Hát csak úgy, hogy a feleségemnek már van 2 sárga lapja. Hazamegy Pistika a foci meccsről és büszkén újságolja. Képzeld, papa, 2 gólt is rúgtam. Hát ez nagyszerű. És mennyi lett a végeredmény? 1-1. Uram, fordítva tartja az újságot, figyelmezteti az egyik utas a villamoson a másikat. Tudom, de csak így láthatom a kedvenc csapatomat az első helyen. Moricka megy haza és az anyja rászól. Moricka, miért olyan koszos a sapkád? A fiúk fociztak vele. Miért nem vetted vissza tőlük? Nem mozdulhattam el a helyemről. De miért nem? Mert én voltam a kapus.
A csatás sorozatban hagyja ki a jobbnál jobb helyzeteket. Amikor már 20-szor lő az üres kapu fölé 2 lépésről, szomorúan fordul a játékos társához. Hát, úgy látszik, ma nincs szerencsém. Dehogy nincs, hiszen ez a mi kapunk. A magyar labdarúgó válogatott ma felkeresett egy árvaházat. Annyira rossz érzés volt látni azokat a szomorú arcokat, a reménytelenséget a szemükben, nyilatkozta később a 6 éves Palika. Egy kisgyerek a stadionban ezt mondja. Cristiano, adnál nekem 10 autogramot? Igen, de minek kell neked 10? Hát csak azért, hogy elcserélhessem egy Messi autogrammal. Habsburg Ottót megkérdezi a sportriporter. Kinek szurkol a ma esti osztrák-magyar mérkőzésen? Miért? Kivel játszunk? Vége a foci meccsnek. A vesztes csapat kapitánya odamegy a játékvezetőhöz és kezet nyújt neki. Jó kis meccs volt, mondja. Sajnálhatja, hogy semmit se látott belőle. Nagyszerű, széles mellkasod van. A jövő héttől leszerződtetünk a foci csapatunkba. Tehát meg se nézik, hogy tudok-e focizni. Az mindegy. Az a lényeg, hogy jó nagy a reklámfelületed. A magyar válogatott barátságos meccset játszik a Wembleyben. Az angolok kellőképpen komolyan veszik a találkozót. Úgy döntenek, hogy elmennek sörözni, elég, ha csak Rooney játszik egyedül, a magyarokat egymagában is megveri. Ahogy iszogatnak a kocsmában, jön a hír, hogy Rooney a 4. percben gólt rúgott. 1-0. Elégedetten emelgetik a korsókat, de újabb hír valahogy nem jön. A 85. percben érkezik a hideg zuhany. A magyarok egyenlítettek. Az angol játékosok azonnal a buszba ugranak és irány a stadion. Ott kapják a hírt, hogy a hosszabbítás 2. percében a magyarok újabb gólt rúgtak és megnyerték a meccset. Ma rohannak az öltözőbe, Rooney ül az egyik padon és nagyon lógatja a fejét. Rögtön neki rontanak. Rooney, mi történt? Hogy veszíthettünk? Ne haragudjatok, fiúk, nem sokat tehettem. Még a 13. percben kiállítottak. A tanítónéni ezt mondja a gyerekeknek. Gyerekek, ma Lenin bácsiről fogunk tanulni. Tudjátok, gyerekek, ez a Lenin bácsi egy nagyon jó ember volt. Hogy megértsétek, elmesélek nektek egy történetet. Lenin bácsi sétált egy moszkvai parkban, és leült egy padra. Nagyon fáradt volt szegény. Ahogy ott ült, zajra lett figyelmes. Gyerekek fociztak mellette, és nagyon hangosak voltak, kiabáltak, zajongtak. Szegény Lenin bácsi nem tudott pihenni. Ekkor így szólt Lenin bácsi a gyerekekhez. Tudjátok, gyerekek, tegnap csináltam egy nagy forradalmat, és most nagyon kimerült vagyok, pihenni szeretnék. Kérlek titeket, ne zajongjatok, menjetek máshova, és ott focizzatok. És a gyerekek megértették Lenin bácsit, és hagyták pihenni. Látjátok, gyerekek, hát ilyen jó ember volt ez a Lenin bácsi, pedig le is lövethette volna őket.